Amikor az értékesítő faszi azt hitte átbesz minket a letöltés számmal. Egy megbeszélésen voltam az ügyféllel, aki megpróbált ránk sózni egy új szoftvercsomagot. Hosszan ecsetelte, mennyire nagyszerű, de engem nem győzött meg. Feltettem neki néhány kérdést a szoftverrel kapcsolatban, de nem tudott rájuk válaszolni. Folyton azt ismételte, hogy erre vissza kell térnem, vagy nem vagyok benne biztos, de utána tudok nézni. Egyre inkább idegesített a dolog, és látom, hogy a főnökömet is. Végül megkérdeztem egy egyszerű dolgot. Hányan használják ezt a szoftvert? Egy pillanatra elhallgatott, majd azt mondta: nos, azt tudom mondani, hogy már több mint 10 000 letöltésünk van. Azonnal tudtam, hogy blöfföl. Mondtam neki, a letöltések nem számítanak. Hányan használják valójában? Dadogott egy kicsit, majd azt válaszolta: erre most nincs információm. Ránéztem a főnökömre, aki bólintott. Röviddel ezután befejeztük a megbeszélést. Később a főnököm elmondta, hogy lenyűgözte, ahogy kezeltük a helyzetet. Azt mondta, látta, hogy a fickó próbál blöffölni, de nem tudta, hogy szembesítse vele. Hangsúlyozta, hogy a kérdésem a felhasználó számról nagyszerű módja volt annak, hogy feltárjuk a fickó tudásának hiányát.